Romane Chevrolet Avexas de Tajbaktale. Dani vagyok az Aranyszemek együttesből, speciálni. Nagyon sok szeretettel a drága testvérem Dávid és a kedves felesége Ági szeretnének kedveskedni. Nagyon-nagyon sok szeretettel a Dávidkának a második éves születésnapjára, a kedves kisfiúknak. És még szeretne kedveskedni neki a mamája, Matild, nagynénye, Vivien, és kívánnak neki erőt, egészséget, hosszú, gyönyörű, boldog életet. Legyetek szerencsések, drága testvéreim, egy életen át. Boldog szülinapot, Dávidka! Az életünk, fiam, csak te vagy nekünk. A két szemed, abba tetted a mi életünk. ha valami fáj, ne feledd, ott van anyukánk. Ha valaki bán, Dávid, melletted az apukád. Inkább nekünk Fájjon, mint neked, fiam. Úgy szeretünk téged, angyalom. Angyal vagy te nekünk, ajándék az Istentől. Úgy szeretünk téged, angyalom. gyerünk, Dávidka, hadd szóljon! Kínáztuk egy szommeppuni koronát. Andrész kirinom, kirosukárálát, Dávidka. Godi korona, Feri tu piravesal. Meri mangoja vesal, Dávidka, andeci korona. Inkább nekünk fájjon, mint neked, fiam. Úgy szeretünk téged, angyalom. Angyal vagy te nekünk, ajándék az Istentől. Úgy szeretünk téged, angyalom.